Sziasztok! Egy nagyon kedves barátnőm megkért arra, hogy segítsek már neki abban, hogy most ugye leteszi a jogosítványt, megszerzi a jogosítványt, és hogy milyen autót vegyen, ugye élet első autója. Hát ugye nem vagyok szakember, és az első tanácsom rögtön az lenne, hogy ugye forduljon szakemberhez mindenki. De úgy gondoltam, hogy ha már így esett, akkor a vlogban válaszolok, vagy csinálok erről is egy vlogot, hát ha valakinek esetleg tudok segíteni, aki ugye volt már jó pár autóm, nekem is volt életem első autója, meg azért valamennyire tájékozott vagyok a kérdésben, de mindenképpen forduljunk szakemberhez. És ami érdekes, hogy ő szakemberhez fordult, de ugye a szakember már eleve olyan kérdéseket tett föl neki, amire egyszerűen nem tudott válaszolni, hiszen ő neki még semmilyen tapasztalata nincsen, tehát hogy tudná például azt eldönteni, hogy benzines vagy dízel. Tehát egy ilyen kérdést ugye egy teljesen kezdőnek feltenni, egyszerűen értelmetlen, mert hát honnan tudná ő erre a választ. Tehát fogalma nincs róla nyilvánvalóan arról, hogy melyiknek mik a jellemzői, vagy melyiket miért lenne érdemes, vagy melyiket miért nem lenne érdemes megvásárolni. Úgyhogy nyilvánvalóan ebben a kérdésben próbálok egy nagyon picit talán segíteni, vagy nem tudom, tehát ezeket így átbeszélnénk. Összeírkáltam így nagyjából egy ilyen vázatot, és akkor ennek alapján haladva, ugye először is, tehát mielőtt még konkrétan szétnéznénk és kimennénk az autópiacra, egy jó pár dolgot el kellene dönteni. Ugye nagyon hasonló egyébként, tehát ugye az én területem azért mégiscsak a számítástechnika, meg informatika, meg egyáltalán, meg a média, de nagyon, nagyon hasonló a történet ahhoz, mint amikor például a számítógépet, vagy például az élet első PC-t megveszi valaki. Nagyon hasonlóak egyébként ezek a lépések, tehát azért ilyen szempontból azért mégiscsak van valami rálátásom a dologra. Mert ugye számítógépet sem egy-két napra veszünk, ugyanúgy autót sem egy-két napra veszünk, mert nem egy-két hónapra, hanem ugye sok-sok évig ki kell, hogy szolgáljon, és akkor utána majd veszünk egy másikat jó esetben, tehát ugye van, aki kettőt, hármat is tud, de most ugye ne a szélsőségekben gondolkodjunk, hanem egy normál átlag emberben, ugye az így működik általában, és éppen ezért nem mindegy, hogy milyen autót választunk. Éppen ezért egyébként a kezdők nagyon sokszor beleszoktak abba a hibába esni, hogy pont van a rokonomnak egy eladó, pont van egy haveromnak eladó, barátnőmnek, barátomnak, stb. Pont van egy eladó, és akkor jaj, de jó, milyen jó, hogy van. Nagyon rossz ötlet. Azért nagyon rossz ötlet, mert lehet, hogy ő adja mondjuk, nem tudom, 800 000 forintért azt az autót, és lehetséges, hogy mondjuk 500 000-ért sokkal jobbat tudnál venni, egy picit szétnéznél. Akkor miért vennéd meg azt, ami az övé, csak azért, mert barátnő, vagy barát, vagy haver, vagy rokon, vagy nem tudom. Teljesen értelmetlen. Tehát autót is úgy érdemes venni, mint ahogy egyébként nagyon sok minden más, talán mondhatom, hogy minden mást. Először alaposan szét kell nézni, hogy mi kapható a piacon, és akkor utána, meg hát ugye mindjárt mondom ugye, hogy miken kell végigmenni először, és akkor utána kell választani, és nem pedig csak azért, mert az ott van az orrom előtt, és akkor jaj, de jó. Ámbátor, ugye nagyon sokat jelent az, hogy mondjuk annak ismered az életét annak a járműnek, tehát tudod mondjuk azt, hogy ő ápolta, meg garázsban tartott valóban, tehát nem az van, hogy amit bekamuzik neked az eladó, vagy éppenséggel az autókereskedő, arra kell támaszkodnod, hanem annak effektíve ismered az előtörténetét. Ilyen szempontból mondjuk nagyon jó lehet, de ettől függetlenül sem szabad beleugrani, hanem először szét kell nézni a piacon, és hogyha azt tapasztalod, hogy mondjuk ugyanazt az autót 100 000 forinttal olcsóbban adják a piacon bárki, akkor előállhatsz akár az is. Már csak ezért is érdemes, azért mondom ezt, mert már csak ezért is érdemes szétnézni a piacon, mert akkor tudod azt mondani a barátnőnek, hogy hát kérlek szépen, nézd már meg, hát 100 000 forinttal hozzá, én megveszem tőled, de akkor tessék ennyit engedjél belőle, meg amúgy is barátok vagyunk, meg mit tudom én, meg azért. És bizony nagyon nem mindegy, mert ugye majd beszélünk arról, hogy az átiratás költségei, stb. Borzasztó sokba kerülnek. Azokat mondjuk annyira nem megyünk bele, nézzetek utána, az már, tehát így nem fogunk pontról pontra végigmenni azon, hogy most ez hogy néz ki, arra rá tudsz googlizni, autó átiratás, és akkor ott van minden fehéren fekete, hogy 2017, beírod a dátumot is már, és akkor megkapod a jelenlegi költségeit. Nagyon durva egyébként, nagyon sok a költség, és akkor utána még az autó fenntartási költség, és nem csak benzin, ugye nem csak benzinnel megy az autó, hanem papírokkal is, úgyhogy egy csomó adó, meg minden bajod lesz, de kezdjük akkor az elején. Tehát először mielőtt elmennél konkrétan megnézni az autót, vagy autót keresni, effektíve felemelnéd a feneked és elmennél a piacra, mindenképpen tehát elmennél a piacra, itt a piac ugye az autópiacot jelenti, tehát nem az, hogy kimegyünk a piacra autót nézni, azért ezt gondolom vágjátok. Tehát a lényeg az, hogy előzetesen át kell gondolni az igényeket első körben. Mik az igényeid? Milyen célra kell
kényelmi szempontok, legyen-e nagy, vagy neked az a jobb, hogy ha inkább kicsi, azért annyi tapasztalatod már van a gyakorlás során, amit ugye a vezetésnél szereztél, hogyha mondjuk kis autót vezettél, jobb volt azzal parkolni, és az neked egyébként is jobban testhez áll, vagy inkább nagyobb autó kell, a kényelem a cél. Át kell ezt gondolni. Legyen például benne klíma feltétlenül. Na most ezt én első autósoknak azért nem javaslom, mert az első autód valószínűleg, ha csak nem vagy millió, most, tehát még egyszer mondom, az átlagemberből induljunk már ki. Tehát egy ilyen max. 500 000, 600 000 forint környékén gondolkodjunk. Tehát ne az ilyen 800 000, 1 millió, 1 millió 2 millió, azokban nem érdemes gondolkodni. Tehát ugye nyilvánvaló, azért mondom ezt, mert ugye nyilvánvaló minél drágább az autó, annál fiatalabbat tudsz venni, tehát itt a kor borzasztó sokat számít, meg az állapot. A kor meg az állapot az nagyjából azért összefügg, ha csak nem olyat fogsz ki, hogy idős emberé volt, garázsban tartott, pucolgatta, meg nem ment vele sehová, nagyon kevés kilométer van benne, és egyébként a korral, meg az árral együtt a kilométer is, tehát a kilométer is, amennyit mentek az autóval, az is együtt járt. Tehát ezeket a paramétereket éri meg majd figyelgetni, de ne szaladjunk előre. Tehát például legyen benne klíma, nagyon jó lenne, ha lenne benne klíma, az egy csodálatos, nagyon jó dolog, ugye nyáron szinte nélkülözhetetlen ma már, de azt azért tudnod kell, hogy valószínűleg egy 10 év körüli autót fogsz tudni megvenni, 6-10 év közöttit, amiben nem lesz, tehát amiben ha lesz is, tehát valószínűleg már lesz benne klíma, de nem szabad, tehát valószínűleg rossz lesz, hibás lesz, tehát nem szabad erre építened, hogy jaj, de jobban van klíma, ezért azt veszem meg, mert egy ilyen idős autóban már szinte biztos, hogy a klíma rossz, akkor is, ha nem használták. Tehát ezt tudni kell, hogy egy ilyen idős autóban már tönkre megy a klíma, és csak a bajod lesz vele, mert szervizbe kell majd járnod vele, szóval csak a gondok lesznek vele, hát illetve ugyanúgy nem fogod tudni használni, annak ellenére, hogy mondjuk megvetted 50-100 000 forinttal drágábban, mert abban a modellben pont volt klíma, és aztán úgyse fogod tudni használni. Tehát értelmetlen nagyjából. Ebben a kategóriában nem nagyon kellene ezzel foglalkozni, én azt gondolom. Tehát még egyszer mondom, én nem vagyok ezen a területen szakember, én azt mondom el nektek, próbálva segíteni egy kicsit, hogy én mit tapasztaltam. Én nagyon sokat értekeztem autószerelőkkel, ugye nagyon sokat jártam is autószerelőkhöz, ugye én is az ilyen baromi régi autókkal kezdtem, stb. Tehát ilyen 10x éves autók, 10 év, ilyesmi. Tehát azért mondom, hogy van tapasztalatom ezekkel, és tudom azt, hogy mit szabad, mit nem. A másik az, hogy akkor itt mondanám el egyébként, valószínűleg később is kitérek rá, vagy kitértem volna rá, de itt mondanám el, ugye a korról beszéltem meg, stb., hogy a szocialista autókat azt élből kerülni kell most már. Tehát nincs hozzájuk alkatrész, stb. Nagyapó, a fater, stb. Esküsznek rá nyilvánvalóan, mert hogy milyen jó volt, stb. Csak az eltelt vagy 20-30 év, tehát ezzel nem szabad foglalkozni. Tehát az, hogy ők ezzel kapcsolatban mit mondanak, csak nyugati autót érdemes venni, de majd később még ezt boncolgatjuk. Na, tehát miután megvannak az igények, tehát körülbelül magadnak azért csak fel tudod mérni, hogy most sokan vagyunk a családban, mennyien fogunk beleülni. 2 fogunk beleülni, akkor lehet, hogy egy 2 ajtós is elég. Ha a családdal fogunk beleülni, akkor nyilvánvalóan 5 ajtós kell, mekkora legyen a csomagtere, STB, igen, és akkor megy a másik pontra is áttérnek, amit felírtam, hogy ugye mi lesz a használt módja. Inkább csomagokat fogsz szállítani benne, vagy inkább személyeket fogsz szállítani benne. Ez ugye meghatározza azt, hogy minek kell nagyobbnak lenni, vagy nagynak kell lennie a csomagtérnek, ergo az egész autónak, vagy pedig elég például 2 ajtósnak, ugye 2 ajtósok azok elég kicsik is szoktak lenni, a csomagterük sem nagy, stb. Elég az is, lehetséges, hogy elég az is. Ezt meg kell fontolni, illetve, hogy munkára akarod-e használni az autót. Ha kifejezetten munkaautó, ez többnyire te leszel benne egyedül, akkor teljesen felesleges 5 ajtósat venni, és a 2 ajtósok általában elvileg olcsóbbak lennének, csak ugye, hogy mennyire bonyolult ez a dolog valóban. Azt is kell nézni, hogy a 2 ajtósok általában kisebb köbcentisek is. Ezzel együtt, hogy kisebbek általában, kisebb köbcentisek. És ugye azt gondol az ember, hogy mivel kisebb köbcentis, ugye a motornak a térfogatáról beszélünk, ami ugye kevesebbet fogyaszt, stb. Kis városra pont elég, kis ügyes autó, a kis köbcentis autók nemhogy olcsóbbak lennének, hanem drágábbak. Pont ebből kifolyólag, hogy baromi jó a fogyasztásuk, és visszahozza az árát, azt a pluszt, amit ráköltesz. Tehát így gondolkodnak az eladók, és ezért baromi drágán adják a kis köbcentis autókat. Sokkal drágábban, mint a nagy fogyasztású, tehát például 2000 köbcentis Porsche-t is kapsz, meg akármit is kapsz,
pár százezer forintért röhelyes áron, azért, mert azután egy benzinkutat nyugodtan utána köthetsz, ami magyarországi viszonyok között, ugye nem kell mondanom, hogy egy nem túl okos döntés, de ugye azt is át kell gondolni, ha már itt a Kisköpcenténél tartunk, hogy hosszú távon fogsz ezzel utazni, vagy pedig csak városban. Mert a Kisköpcent is azért a túl sok hosszú távú utat nem bírja. Tehát azt tudni kell, hogy a Kisköpcentis motoroknál van egy olyan történet is, hogy azok egyébként kilométerben sem bírnak annyit el, tehát míg egy 2000-es motor az mondjuk ilyen 300 000 kilométernél megy tönkre, vagy 400 000 kilométernél, addig, tehát nem is tudom, 2000 köpcenti körül mondtam, ugye, tehát az körülbelül ott megy tönkre mondjuk, Kisköpcent is már lehet, hogy ilyen 200 000-nél feladja, vagy 150-180 000-nél feladja a harcot, és már el kell kezdeni szervizelni, már akkor hengerfejes, stb. Sok probléma van vele. Tehát ennyi sok minden paramétert figyelembe kell venni, nem tudom, figyeljétek, hogy még egy-két percben beszélek, hogy nem tudom mióta, de már most milyen messze kerültünk attól, hogy a barátnőnek, vagy a barátnak, vagy a havernak, vagy a rokonnak, vagy a sógornak, vagy a komának az autója. Tehát, hogy ennyi sok minden paramétert figyelembe kell venni, és nem csak az, hogy mondjuk a szomszédnak pont van egy eladó. Tehát biztos, hogy van a környezetedben, biztos, hogy van rengeteg eladó autó. Kár is ezen gondolkodni, hogy azért, meg úgy lakás sem veszel így. Tehát az autó is ilyen szempontból egy picit olyan, mint a lakás. Tehát azért tehát egy ideig ebbe fogsz lakni, hogy az időd egy részét, vagy az életed egy részét ebben éled le. Tehát ezzel így. És ugye mikor már ezt az igényeket felmérted, akkor jön a következő nagyon fontos pont. Tehát ezt így nagyjából fontossági sorrendben is próbálom mondani. Akkor felmérted azt, hogy mik az igények így magadban, tehát így átgondoltad, meg esetleg családtagokkal megbeszélve, stb., hogy ők mit gondolnak, rengeteg ötletet adhatnak, vagy új nézőpontokat nyithatnak meg. Utána átgondolod azt, hogy hát akkor mennyi pénzt is tudok rászállni. Mert ugye hiába vannak az igények, ha nem tudok elég pénzt rászállni, akkor ugye ahhoz le kell csökkenteni, amennyit rá tudok szállni, ezt figyelembe kell venni. Tehát ez a második legfontosabb, hogy mennyi pénzt szállunk rá. Mennyi pénzt tudunk rászállni, vagy mennyi pénzt szállunk rá, és ebbe mindig kalkuláljuk bele, hogy már az előbb is említettem, a járulékos költségeket, tehát az átiratás költségeit, eredetvizsga, ilyenek, ezt elvileg az eladónak kell állni, de van, amit akkor a vevő állja, stb. Ezeknek utána kell alaposan nézned, ezeket most nem is férne bele a videóba, meg semmi értelme nem, hogy kategorikusan felsoroljam, ott van, rágooglizol, megtalálod. Van-e konkrét elképzelésed? Ezt is érdemes. Tehát ugye a pénzen túlestünk, megvan, hogy mennyit szánsz rá. Van-e konkrét elképzelésed valami miatt? Nem tudom miatt. Ezt is esetleg érdemes lehet átgondolni, de nem nagyon szabad figyelembe venni. Tehát azért írtam ezt a pontot, hogy erről is beszéljünk, mert hogy lehet, hogy itt gyerekkorodban azt láttad, fú, de jó volt, hogy a Magnum kiszállt, mit tudom én, milyen autóból, már sem tudom, mi volt neki, Ferrari talán, vagy ilyesmi, vagy Porsche, nem tudom, hogy mennyire jó volt, hogy kiszállt abból, meg és vannak a fejedben ilyen dolgok, ezeket el kell felejteni. Főleg az első autónál. Később már, hogyha mit tudom én, annyi pénzed van, meg mit tudom én, akkor persze be lehet ilyenekbe is ugrani, mondjuk teljesen felesleges, de itt az első autónál nem ez a fontos, hogy van-e hogy hú, én csak ízét akarok, csak Opelt akarok, mert nem tudom, apámnak is az volt. Tehát ez egy teljesen értelmetlen dolgok. És nem a márka a lényeg. Tehát itt akkor a következőre is átérni, vagy igen, átérjük a következőre, amit feljegyeztem, hogy milyen márkájú autó, ez is tök fölösleges majdnem, hogy. Tehát maga a márka, az fölösleges. Tehát a márka hűség az ilyen szempontból az autónál nem egy jó dolog, mert a márkákon belül a különböző típusokban is voltak óriási eltérések, az egyik jobban sikerült, a másik bűnrosszul. Nem szabad ennél leragadni. Annyit érdemes mégiscsak figyelembe venni, ami nem feltétlenül márka függő, vagy hogy mondjam, nem a márka a lényeg, hanem az, hogy milyen gyártású az autó. Tehát például akkor azt el kell dönteni, hogy hol fog állni az autó. Tudsz egy garázsra pénzt szenni, vagy pedig az utcán fog állni az autó. Megmondom miért. A kaszni miatt. Idős autót fogsz valószínűleg vásárolni, de egyébként tök mindegy, új autónál is ez probléma. Ha német autót veszel, az ott fog szétrosdani neked 2 év alatt az utcán. Ha japán autót veszel, akkor ilyen gondod nem lesz, például a Suzuki-kkal egyáltalán nem lesz gondod, nyugodtan állhatnak az utcán, lejön róla a festék, saját tapasztalatból mondom, ha lejön róla a festék, az utána sem semmi baja. Maximum egy kis vakrosda lesz rajta ilyen 2 év múlva. Tehát egyszerűen ott, ahol lejött a festék, csak mondom. Tehát eszméletlen jók a japán autók ilyen szempontból, tehát ha utcán fog állni, és nagyon sokat az autó, nagyon ki lesz téve a viszontagságoknak, akkor nagyon fontos, hogy ne rozsdáljon. Lehetőleg német autót nem szabad venni.
Olasz autók azok vegyesen vannak, teljesen típusfüggőek, mindig utána kell nézni, csak ugye nem mindig tudsz utána nézni, hogyha már ott vagy, és kiszúrt egy valami jónak tűnő autót a piacon, és nem fogsz ott a neten ránézni, hogy ezért. De egyébként, ha van mobilneted, vagy akármi, vagy ott van ingyen wifi, vagy bármi, rá kell nézni, ne legyél rest, és nézzél rá, hogy miket írnak róla, mennyire rozsdál, beírod, hogy a típusát, meg az, hogy rozsda, vagy rozsdál, vagy nem tudom, és akkor ezeket így megnézed, ugye idegen nyelveket tudók előnyben, sokkal több anyaghoz tudtok, angol, stb. Német, ilyesmi nyelven hozzáférni, és akkor meg kell nézni, hogy mennyire rozsdál az autó. Franciákról nem tudom annyira, hát Citroen meg ilyenek, nem tudom annyira megmondom őszintén, hogy mennyire rozsdálnak, szerintem annyira nem azok se, de ami biztos, hogy német autó, ha utcánál, az nem. Tehát a német gyártók azok úgy vannak, hogy mindenkinek van a világon garázsa, mi az, hogy az utcánál az autó, olyan nincs. Tehát értitek. Ők ezt így, a japánoknál meg ez természetes, hogy az utcánál az autó, tehát ott azért ez nem dívik. Jó, mármint a garázs. Oké, tehát ezt is például figyelembe kell venni. Nagyjából ezeket tudom előzetesen elmondani, tehát ezeken kell előzetesen elgondolkodni. Jó, utána, hogyha fogod magad, és most már rászánod, akkor na jó van, ezeket átgondoltam, túl vagyunk rajta, pontosan tudom, mennyit szánok rá, mik az igényeim, ezen belül körülbelül milyen autót szeretnék, tehát akkor már ez így nagyjából megvan, akkor ugye rászánod magad, és akkor tessék, most már vásárolnék. Itt jön a nagy kérdés, adódik a nagy kérdés, hogy kereskedőhöz menjek, vagy pedig tulajdonostól vásároljak, mondjuk a Jófogáson, vagy valamelyik ilyen apró hirdetési oldalon, vagy vannak ilyen autós oldalak is, de azt is egyébként általában kereskedők üzemeltetik. Tehát a lényeg az, hogy most melyik legyen. Mind a kettő megoldásnak van létjogosultsága, van előnye. Ugye a kereskedőnél, mondanám, hogy mondjuk valószínűleg nem lopott az autó, de sajnos ez nem így van. Tehát az a baj. Az a baj, hogy kereskedőn is ugyanúgy belefuthatsz lopott autóba simán, és akkor ugye az, hogy se pénzed, se autód nem lesz, de ezt hagyjuk. A lényeg az, hogy kereskedőnél, ami ugye elvileg pozitívum még, hogy ott lehet hitel, tehát bankhitelre vásárolni, tehát részletre, így elvileg drágább autót is tudnál vásárolni. A probléma azzal adódik, hogy a hitelről tudjuk, hogy azt messziről kerülni kell. Ugye én is, mint devizahiteles áldozat, azt tudom mondani, hogy a bankoknak a közelébe nem szabad menni. Tehát gyakorlatilag ez nekem negatívum, nem, hogy pozitívum lenne, de ha valaki ebbe gondolkodik, akkor ugye nyugodtan kifizethet mondjuk egy 300 000 forintos autóért 1,5 millió forintot, mert körülbelül az lesz a vége, mert át fogják verni a bankok, és akkor még valószínűleg az ükunokája is fizetni fogja azt az autót, ami már rég elrosdált ott van vajzébe, és atomjaira bomlott. Tehát egyszerűen a hitele, nagyon vigyázzatok, gyerekek, ne menjetek bele, ezt nagyon nem javaslom. Ha van 200 000 forintod, annyira vegyél autót, ne szarakodj vele a hitellel, mert csak belebukadsz. Tehát tökéletesen értelmetlen, és arról mondom nem beszélve, hogy egy 300 000-es autót minimum mondjuk ha nagyon szuper a hitel, meg tényleg nagyon szuper a bank, meg bár nincs ilyen, akkor is mondjuk 600 000-et fogsz megvenni. Tehát ez nem járható út, nem jó ötlet. Ha kicsit belegondolsz, ha 200 vagy 300 000-es autót veszed meg, és nem a 600 000-eset, és nagy Isten 3 év múlva baj lesz, vagy valami, akkor vesz egy másik 300 000-eset, és még mindig ugyanott vagy, hogy 600 000 forint, és nem tartozol a banknak, és nem váltál ilyen adós rabszolgává, stb. Hitelt én kerülném. A tulajdonostól nagyon jó ötlet autót vásárolni, ami ott probléma, iszonyú gyorsnak kell lenni, mert ezek a kereskedők állandóan bújják az apró hirdetéseket. Egyébként a GSM-nél is így van, meg nagyon sok a számítástechnikai cuccoknál, most már nagyon sok mindennél. A dílerek, kereskedők folyamatosan bújják az apró hirdetési oldalakat, és ahogy megjelenik egy hirdetés, már hívják is föl, és ajánlgatják, készpénzben megyek, és már kifizetem, én is így voltam, tehát mármint úgy, hogy engem is felhívtak rengeteg ilyen esetben, elég sok mindent hirdetgettem, stb. És a lényeg az, hogy azonnal hívnak, és egy készpénz, és már adom is, és persze lejjebb alkudja az árat, mert ugye azt majd ő szeretné haszonnak, de már megyek, és már ott vagyok 5 perc múlva, és készpénzben fizetem is ki. Na, szóval ez a baj, hogy nem nagyon tudsz elég gyors lenni. Ugye neked még nehezebb is egy kicsit döntened, ugye mert nagyon sok mindent figyelme kell venni, stb. Tökölsz rajta, jaj, hozé, egy nap múlva már valószínűleg nincs meg az az autó. Tehát igazából, bocsánatot kérek. Tehát igazából ez egy ilyen probléma.
Úgyhogy mind a kettőnek van hátulütője, mind a kettő, hát ugye meg a tulajdonostól veszed, Isten tudja, lopott az autó, nem tiszta valami, nem még olyan jó a papír, stb. Később kiderül, futhatsz a pénzed után. Tehát a adásvételeit nem jól töltöttétek ki, utána ő eltűnik, elmegy külföldre, fene tudja, Isten, rengeteg gond van. A kereskedő valamivel nyilván biztonságosabb azért, meg kényelmes, besétás, stb. Majdnem biztos, hogy hitelt fognak rá tukmálni 100%, mert ők abból élnek, és nagyon utálják, ha valaki készpénzbe kifizeti egybe az autót. De mindegy, a lényeg az, hogy ezt nem tudod kivédeni. Tehát ezeket a dolgokat, ez bizony ilyen az autóvásárlás. Jó? El kell döntened, hogy melyikbe akarsz beleszaladni, vagy melyiket választod, melyik megoldást. Na, van egy konkrét autó, vagy vannak konkrét autók, amikor már nézegeted, akkor meg kell nézni feltétlenül azt, hogy hány éves. Nyilvánvalóan minél fiatalabb, valószínűleg annál kevesebb a kilométer benne, ez általában így van, de azért nem mindig, meg annál jobb állapotú, ugye, és akkor rögtön át is térek a következő pontra, milyen az állapota, a karosszéria és a motorikus állapota. Hány kilométer van benne, mindig meg kell nézni, nagyon fontos. Hát, hogy aztán visszatekerték el, ugye a kereskedőknél megint van egy ilyen probléma, mondjuk ez tulajdonosnál is meg lehet, hogy visszatekerik a kilométer órát. Ez mondjuk probléma, nem baj, hogyha erről van papír, tehát egy műszakit, egy friss műszakit fel tud mondjuk mutatni, vagy egy évvel ezelőtti műszakit fel tud mutatni a tulajdonos, vagy a kereskedő, amin igenis rajta van a kilométer, akár visszakövethetően, tehát az előző műszakiknak is a papírjait, ezeket el szokták tenni a tulajdonosok, akik így kicsit komolyabbak, tehát nagyon jó az, hogyha vissza tudod nézni az előéletét az autónak, nagyon fontos, tehát ez egy tök jó dolog, úgyhogy ez is nagyon jó, meg kell nézni mindig az előző papírokat. Ugye a másik, hogy ugye a karosszéria állapota, stb. Ez azért fontos, mert már ecseteltem, hogy ugye, ha utcán fog állni a kocsi, akkor ez mindenek ki lesz téve. Nagyon fontos, hogy egy szemrosda ne legyen rajta, mert ha van egy kicsi is, akkor azt vagy azonnal ki kell javítatnod, ami plusz költséget jelent, vagy pedig, ha nem javítatod ki, akkor terjedni fog az a rozsda, és megeszi az egész karosszériát előbb-utóbb. És a műszakin sem fog átmenni az autó feltétlenül, olyan problémát is okozhat, illetve ugye a javítási költségek, stb. Az azért nem 2 forint lesz. Ilyenkor érdemes alkudni, ha véletlenül olyan autó van, amin csak ennyi hiba van, és azért rászállod magad, hogy ezt kijavítatod, akkor érdemes alkudni, és tájékozódni a költségekről, hogy ez körülbelül mennyibe fog kerülni. Aztán nagyon fontos az, hogy a biztonsági berendezései működjenek, tehát mindenképp próbakörrel kell vinni az autót, ez biztos. Tehát próbakör nélkül nem vásárolsz autót, tehát ez alapszabály. Tehát meg kell nézni a kéziféket, a féke fog-e rendesen, ugye, mert ha nem, akkor megint az, hogy minimum fékbetéteket kell cseréltetni, az sem 2 forint, de a féktárcsát is, ugye, ilyen több 100 000 kilométernél abszolút előfordul, ilyen 100 000 kilométerenként kell féktárcsát cserélni, jó típusfüggő, de általában 100 000 kilométer, akkor bizony, ha tárcsát is cserélni kell, a gatyád rá fog menni, tehát azért az piszkosul drága. És akkor a végén ott tartasz, hogy lassan lesz 800 000 forintba kerül a 300 000-es autód, vagy 200 000-es autód, de mondjuk 200 000-ről nem nagyon javaslom, hogy vegyél autót. Az valószínűleg hulladék lesz. Tehát ez a lényeg. Van-e rajta műszaki vizsga? Meg kell nézni. Ha van rajta műszaki vizsga, meg kell nézni, hogy annak az mikor jár le. És akkor el kell kezdened erősen gondolkodni abba is, hogy mondjuk már, ha te mondjuk nyáron veszed az autót, mondjuk júniusban veszed az autót, lehet, hogy novemberig tart a műszaki, el kell gondolkodni, hogy bizony pár hónap múlva az neked költséget fog jelenteni, és nem csak olyan téren, hogy a műszakinak a költségét kifizetni, ez 18-20 000 forint, hanem a felkészítést is, mivel azért egy idős autóról van szó, tehát valószínűleg egyébként minél idősebb az autód, annál kevesebb időre adják a műszakit meg, úgyhogy ez is gondot jelent, hogy nem mindegy, hogy mennyi idős az autód. Jó, tehát a kornál ez is egy szempont lehet. Úgyhogy nagyon-nagyon alaposan át kell vizsgálni az autót. Ha csak teheted, szakembert vigyél magaddal, nagyon fontos. Egy autószerelő lenne a legjobb, aki alábújik neked, nem neked kell ott kilódni vele. Amikor már így kívülről, meg belülről, meg mindenhol megnézték az autót, vagy megnéztek az autót, meg megnéztétek együtt, azt mondjátok mind a kettő, hogy fasza,
na akkor fogja magát, alábújik, és megnézi az alvázat. Ez nagyon fontos. Megnézi a kipufogót, nincs kiukadva, ezt egyébként a próbakör alatt is kiszokott derülni, mert akkor kifúj, és akkor nagy hangja van, stb. Tehát ezeket mindenképpen át kell nézni, és akkor nem neked kell, mert te nem biztos, hogy észreveszed. Ő tudja, hol vannak azok a függesztési pontok, stb. Amik ha el vannak rohadva, akkor bizony nagyon durva dolgok vannak, mert a műszaki sem megy át, stb. Azt javítani kell, ő fogja ezeket látni, ha csak a kipufogó dob, meg mit azt mondja, hogy ezt még lehet heggeszteni, vagy mit tudom én, te meg mondjuk megijednél tőle, és emiatt nem veszel meg egy egyébként tök jó ételt, tehát ez a másik oldal a dolognak, akkor pedig megint csak az van, hogy nagyon jó, hogy ott van veled, és akkor azt mondja, ó, figyelj, ezt kijavítom pikpak neked, és akkor megvagy. Úgyhogy azért mondom, hogy szakember, ismerőst meg kell próbálni, vinni magaddal, akár olyan jellegű fizetni is neki, mert megéri, hogy azt a pár órát kifizeted neki, hogy eljön veled, és akkor hozod, viszed, vagy nem tudom, vagy ő hoz vissza, vagy nem tudom. Megegyeztek. Ez mondjuk nagyon jó, ha viszel magaddal direkt erre a célra, hogy segítsen. Te biztos, hogy nem fogod látni, és itt, mivel idős autókról van szó, nagyon könnyen beleszaladhatsz dolgokba. Jó. Hát egy ilyen sokadik szempont lehet az is egyébként, hogy mit adnak az autóhoz. Nagyon kellemes lehet, ha például augusztusban veszed az autót, vagy szeptemberben, hogy mondjuk adnak hozzá nyári gumival veszed, és adnak hozzá mint téli gumikészlet szettet, tehát komplet 4 vagy 5 darab téli gumit, pótkerék legyen hozzá, feltétlenül az is pluszköltséget jelent. Nagyon klassz, hogyha megvannak hozzá különböző a háromszög, tudod, ezeket már ugye nyilván tanultad, tehát ezeknek, amiknek meg kell lenniük, ezek biztonság és egyéb vontatókötél, meg tudom, esetleg, ha ilyenek vannak hozzá, az is nagyon tök jó, és akkor nem neked kell, esetleg még érvényes elsősegély, csomag, meg ilyenek. Tehát, hogyha ilyesmi van, ezt is érdemes esetleg megnézni, hogy van-e hozzá, vagy föl van már bontva, és akkor neked kell venni újat, stb. Ez is több ezer forint van már, tehát ez nem gyerekjáték. Úgyhogy ilyen kis járulékos dolgokat adnak-e, szőnyegeket hozzá, hifit esetleg adnak-e hozzá, már akinek ez szempont, mert van, aki egyáltalán magazint, annak nyilván tök mindegy, hogy van-e benne, meg hogy milyen, meg stb. Nyilván. De mondjuk ezek lehetnek milyen sokadik szempontok. Egyébként, amit mondjuk, hogyha 2-3 autó közt hezitálsz, ami mindegyik jó lenne, akkor lehet, hogy ezek a kis extrák azok segítenek erre billenteni a mérleget. Ugye arra figyeljünk, hogy ezek általában az árban is benne vannak, tehát igazából, ha alkúdozni akarsz, akkor mondjuk ez nem biztos, hogy jó. Tehát lehet, hogy pont jó, hogyha nincs hozzá valami, mert letoljod, meg nem foglalkozol vele, de viszont sokkal kevesebbet kell érte kifizetni, úgyhogy mondjuk ez jó dolog. Járulékos költségeket, ezt már közben fel is soroltam. Eredetvizsga, de ezt elvileg az eladó szokta azt hiszem intézni. Régen vettem el egyébként autót, hogy ezeket pontosan nem tudom, hogy most hogy megy, de ennek utána tudsz nagyon könnyen nézni. Ugye a műszaki, és hogyha esetleg kell, ha lejárt, vagy pedig közel van már, illetve a műszakira való felkészítés, az sokkal nagyobb költség lehet alkalmasint. Mondtam, fékek, olajcsere, ilyen régi autókban sokszor nem foglalkoznak az olajjal, az nagyon jó még egyébként, de hát ha viszel magaddal szakembert, az úgyis meg fogja nézni, hogy fogod, az olajpálcát kihúzod, és nem feltétlenül kell olajszintet nézni, de letörölted, és akkor ha letöröd egy ilyen papírzsebkendővel róla, beledugod vissza, és akkor megnézed az olajszintet, megnézed, hogy a marker, tehát a jelzésen alatt van-e nagyon, vagy fölötte van még, hogy áll, de már az egy nagyon jó információ neked, hogy mennyire sötét az olaj, ami benne van. Persze ezzel is szoktak csalni, tehát hogyha frissen csinálnak olajcserét, és egyébként meg világ életében 10-valány évig nem cseréltek olajat előtt az autóba, akkor ez is becsapós. És ráadásul tönkre is teszi az autót egyébként, de mindegy. Tehát szép tiszta olaj van benne, azt látod, az is gyanús lehet, mert egy 200 000 kilométert futott autóban, ott már te nem nagyon fogsz szép olajjal találkozni, ott biztos, hogy kicserélték, és akkor meg van rá esély, hogy azért, mert már nem volt igazán jó. Tehát vannak ilyen kis finomságok, ezeket a szakember fogja tudni, hogyha viszed magaddal. De nem árt, hogyha te is tudod, hogy mire kell figyelni, főleg, hogyha esetleg nem tudsz szakembert vinni. És ugye itt még a járulékos költségekkel, ugye az átírás költségeit meg kell nézned, hogy mennyibe kerül az átírás, összességében horrorisztikus összeg lesz, ezt most mondom. Tehát ezt biztos, hogy be kell kalkulálnod, mert mire mindenen végigmész, az befizeted a kötelezőt, az se lesz piskóta, befizeted ugye a súlyadót, ugye, amit az önkormányzatnak fizet, stb. Nem lesz piskóta. Tehát most mondom, hogy ezekkel számolni kell, ezeket mind ki kell kalkulálni előre, és le kell vonnod a rendelkezésre álló összegből, és a többi marad az autóra.
Nagyon fontos. És még egyszer mondom, hitelben nem nagyon érdemes belefutni, beleszaladni, belemenni, mert az nem egy jó dolog. Jó, én azt gondolom, hogy nagyjából összeszedtük. Nagyon fontos, hogy nem a színe számít az autónak, nem az számít, hogy csili-vili legyen, hogy ezért már nekem fehér autó kell, vagy fekete autó kell, vagy ne ezeket nézd. Az állapota a legfontosabb, hogy milyen állapotú, beleférjen a keretbe, a motorja rendben legyen, ezt a próbaút során meg tudod nézni, a kasznia, a karosszéria rendben legyen, ne legyen rozsdafolt sehol rajta, ne legyenek ilyen pacsmagolt festések, mert akkor azt csak gyorsba javították tényleg az eladás idejére, és ott tiszta rozsda lehet, vagy akármi lett alatta. Ezt nem lehet tudni. Rendben legyen. Hát még az sem, hogyha viszel szakembert magaddal, akkor valószínűleg ő fog vinni festék-réteg vastagságmérőt, azzal ki tudja deríteni. Ez pillanat alatt, tehát ez nem egy macerás dolog, ez a pillanat alatt körbeszalad az autón, és pillanatokat csak így oda teszi, és akkor meg lehet mérni azt, hogy mennyire vastag a réteg, meg hány réteg van előzőleg azon kívül még az autó, amit most látsz, és az nagyon hamar kidobja, hogy például volt-e karambolos az autó, mert akkor ugye ha festve van valahol, akkor lehetséges, hogy javítva van, glettelgetve van, lehet, hogy törve volt az autó. Ezek nagyon fontos információk, ezen az életed is múlhat egyébként, mert hogyha olyan helyen volt törve az autó, hogy mondjuk oszlopnál vagy ilyesmi, és azt valahogy kijavítgatták és tök szarul, az egyszer szétesik alattad, vagy szétmegy, és akkor vagy nagy Isten beléd jönnek, és nem fog annyit tartani, mennyit gyárilag kéne neki tartani, akkor az életed is múlhat ezen, ez nem gyerekjáték, úgyhogy például ilyenekre érdemes odafigyelni. Tehát ha csak lehetőséged van rá, szakembert vigyél magaddal, nagyon fontos. Úgyhogy csak ezt tudom tanácsolni még így a végére. Át kell gondolni nagyon ezt a döntést, meg főleg azért, mert első autó, és ez nagyon meghatározó lesz aztán a későbbiekre. Na de most már csak fecsegek, úgyhogy befejeztem. Nagyjából ennyi. Tehát még egyszer mondom, nem vagyok szakember, szakembert kell megkérdezni a kérdésben, de való igaz, hogy a szakemberek egy kicsit nehezebb, mert ugye a szakember annak ilyen elvárásai vannak, hogy te ezt így el tud dönteni dolgokat, amiket honnan tudnál eldönteni, amikor még életedben nem volt autód, meg nem tud, azt se tudod, hogy mi az, hogy benzines meg dízel közötti különbség. Jaj, és ezt nem mondtam el. Ezen elcsiklottam és kihagytam, ez a legfontosabb, vagy az egyik legfontosabb. Benzines, dízel. Ugye a dízelnél az van, ugye régen az volt, ugye, meg hát még azért most is valamennyi az van, hogy olcsóbb a dízel üzemanyag, mint a benzin. És akkor kész. És akkor ennyit szoktak figyelembe venni. Hát igen, csak hogy most nézzétek meg például a smogli adót, ami most van, ugye 0-tól 4-ig besorolással, környezetvédelmi besorolással, vagy környezetszennyezési besorolással, ugye nem közlekedhetnek az autók. Na most ugye egy dízel, az sokkal jobban szennyezi a környezetet, én mindenféle adalékokkal próbálják már ezt egyensúlyba hozni, stb., de nem tudják, tehát igazából sokkal jobban szennyezi a környezetet még mindig, mint bármelyik benzines. A benzinesnél meg ugye a katalizátorral próbálják ezeket egy picit jobbá tenni, és ugye az a helyzet, hogyha megveszel egy dízelautót, akkor majdnem biztos, hogy ilyen smog helyzetben egyszerűen nem fogod tudni használni, és tök jó, fizeted rá az adót, fizetsz rá minden nyavaját, kötelezőt, mindent, és ott áll kín az autód, nem mehetsz be a belvárosba vele, meg nagyjából sehova. Budapest ugye, például Budapest, meg Szeged, meg stb. Ugye, milyen az közigazgatási területén belül, és nem érsz vele nagyjából semmit, nem tudod munkából menetelsz használni semmi, ott áll kint, rozsdál, és fizeted rá a dolgokat. Na, szóval már csak ezért sem érdemes dízelt. Télen nehezebben indul, bár az újabbak nem, de megint mondom, 10x éves autókról lesz itt szó, valószínűleg ez lesz az első autód. Ezért arra kell gondolni, hogy a dízel már ilyen időskorban kaki. Nagyon rossz. Tehát dízelt már ilyen időskorban nem szabad venni. Bármennyire is olcsón adják, nem szabad dízelbe gondolkodni. Nekem ez a véleményem, nem tudom szakember mit fog mondani, de én azt gondolom, hogy dízellel ilyen időskorban már nem szabad foglalkozni. Van benne valami, nem tudom, adagoló, vagy valami ilyesmi is, ami már ennyi idős korára már bőven gajra megy. A benzinesben, ha karburátoros, a benzinesben is a katalizátoros, az, ami a katalizátor általában már gajra megy, és akkor javítás, ezért nem is mindig lehet javítani, gondok szoktak vele lenni, tehát katalizátoros autót nem szabad venni benzinesbe, nem szabad venni dízelautót, és amit még nem szabad venni benzinesbe, az az injektoros autó, mert ilyen idős autóknál az injektor már általában tönkre megy. Tehát karburátoros autót kell venni mindenképpen, tehát benzines karburátoros autónál szavazok. Tehát én azt mondom, hogy mindenképpen azt kell venni, és nem pedig dízel és egyéb ilyen flinc autókat, mert azokban ezek az alkatrészek már addigra
tönkre mennek. Ha cserélték is, meg minden, az most megint, akkor most ezt kicserélték. Nagyon fontos, hogy például új alkatrészt beleraknak már ilyen idős autóba, akkor az általában azt eredményezi, hogy a többi régi alkatrész, hogy az új alkatrész még tök másképp kopik, tök másképp használódik, tök másképp bírja a teljesítményt, és a többi kezd tönkre menni szépen mellette, amikre ez hatással van. Ez az alkatrész, tehát ezt szerelők tudják, autószerelők, hogy ilyen idős autóknál már ez is föl szokott merülni, úgyhogy ez is gond, hogyha nemrég volt benne valamit cserélve, akkor az nem túl jó, mert ez hozni fogja magával valószínűleg a hibákat. Tehát, hogyha például alánéz majd a szerelő, vagy ha te, mert nem lesz más, és akkor a szilentek például azok ilyen gumikis könyökök, gumikis ilyen könyökök tulajdonképp, tehát ilyen bogyók, amikkel a pálcák elmozognak, tehát ez általában a gumialkatrészek, lehet azt mondani, hogyha kicsit sincsenek előesedve, meg mit tudom, látszik, hogy vadi új, az majd előbb-utóbb azért okozhat olyan problémát. Tök jó, hogy kicserélték, de előbb-utóbb lehet egy olyan probléma, hogy valahol mást valamit fognak elnyomni, de nem tudom. Itt már a szakembernek a területe ez a történet. Ő neki kell eldönteni, hogy most melyik jobb, ha már új van benne, vagy ki van cserélve, és bevállalni inkább a kockázatot, mert elég széles körül a csere, tehát mindenre kiterjed, vagy pedig csak az egyik oldalon van kicserélve, az biztos, hogy nem jó, azt most megmondom, nem szakemberként is, hogy ha csak az egyik oldalon van cserélve, mert ott ment ki, és arra volt a tulajnak pénze, az már biztos, hogy nem jó, és a másik oldalon meg húzni fog az autó, stb. Kormányozhatósága nem jó, borzalmas, az a legrosszabb. Mindig párba kell ezeket az alkatrészeket cserélni. Jó, amit tudtam, belesűjtettem, biztos bazi hosszú lett a videó, nem látom, hogy mennyit vettem föl. Ennyit tudtam összeszedni hirtelen, srácok, úgyhogy remélem, hogy valamennyit segítettem. Úgyhogy legalább annak, akinek ez az első alkalom, hogy autót vásárol életében, frissítette a jogsit, fiatal, stb. Nem nagyon van tapasztalata, és nincs, aki segítsen. Ennyit próbáltam meg, ennyit tudtam hirtelen. Jó? Sziasztok!